nincsen nyár, nem szárad fel olyan gyorsan, mint gondoljátok. Aztán bejöttök így az esős, lábas, vizes, minden lábatokkal. Természetesen, igazgató úr, jöjjön csak végig. Hát pont ön nem jöhetne végig, majd újra törlök. Julika néni, ha 20 évvel fiatalabb lenne. Milyen fresh fiatalember maga, igazgató úr. És ez az ing, milyen jó lett. Csak 20 évvel lennék fiatalabb. Hát eldugult a fiú WC. Azt miért nem otthon megyek kakálni a gyerek? Miért? Kérdem én. Belepottyant az iskolai WC-be. Aztán beleteker egy egész guriga WC papírt. És le sem húzza azt. Hát persze, hogy dugulás van. Aztán jöjjön Jolika néni, aztán szedje ki. Na indulok, mert sosem végzek. A tanárok szétasztatják szivacsal a termet, mindig kicsavarják, és hova? Hát a földre. De Jolika néni mindig visszavágám. Én meg túlöntözöm a növényeiket.